Kedves kollégák, köszöntöm a jelenlévőket és a YouTube-on a HT előadást követő kollégákat. Mai előadásunk tárgya műholdas szolgáltatások méréssel teljes égbolt. Mint ahogy látni fogjátok, van teljes égbolt és van részleges égbolt, tehát vannak a hazai szolgáltatók és van az összes többi. Az NMH figyelme kiterjed mindarra, ami Magyarországra elérhető. Lehetséges, hogy a jövőben a Föld másik felét is fogjuk tudni mérni, egyelőre most arra még nem vagyunk felkészülve. A mai nap előadóit bemutatnám. Több cég részéről vannak előadók, akik ennek a rendszernek a megvalósításában részt vettek. Egyrészt van a tisztelt megrendelő, a Nemzeti Média és Hírközlési Hatóság, Jánosik András, Berec Péter kollégák, mind a ketten fognak itt előadóként szerepelni. A rendszerhez nélkülözhetetlen egy antenna rendszer, szóval antennával még műholdas adást nem tudunk fogni, ezért hát egyrészt fix antennák, másrészt mozgatható antennák is szerepelnek a projektben. A fix antennákat ugye a szolgáltatók szállították és felszerelték, így módon ahhoz különösebb erőfeszítés nem kellett, nem így a mozgatható antennákhoz. Most Valer részéről Peredi Krisztián fogja bemutatni egyrészt a méreteket, a dimenziókat, másrészt azokat a megvalósítási különlegességeket, amiket a rendszerben meg kell tenni. Van a rendszernek egy lényeges része, szervusz foglalja, lényeges része, mégpedig a hazai szolgáltatók, műhold szolgáltatók által fogható adásoknak a mérése. Ebben ugye nagyon fontos, hogy a titkosított csatornákat is mérni tudjuk, ezért ezeket a csatornákat ki kell bontani. Itt a Kameleon rendszer került használatra, Herring Sándor, a Kameleon-tól, Horváth Sándor fogja bemutatni azokat a specialitásokat, amik itt a kibontásban, mint siker történet szerepel. A rendszer szállítója a CompuConsult Kft. A cég részéről jómagam, dr. Darabos Zoltán és Horváth Imre kollégám fogunk itt a bemutatón előadásban részt venni, és bemutatom még Szabó Csaba kollégát szintén a CompuConsult-tól, aki pedig a közvetítést végzi és vezeti. Szintén a rendszer fejlesztője. Én akkor átadnám a szót Jánosik Andrásnak, aki az NMH mérőrendszereiről egy pár szót, és a műholdas mérőrendszer helyett ebben az egész rendszerben témáról vezetne elő, akkor egy rövid prezentáció. Tessék, parancsolni. Köszönöm szépen. Tisztelettel köszöntök én is mindenkit. Nagy megtiszteltetés számomra, hogy itt lehetek. Jánosik Andrásnak hívnak, a rádiómonitoring osztály vezetője vagyok, és arra kaptam most itt lehetőséget, hogy egy pár szóban bemutassam azokat a mérőrendszereket, aminek a része a műholdas megfigyelőrendszerünk. Gyakorlatilag arra visszatekintve, hogy hogyan is indultak a mérőrendszereink, azzal kezdenék, hogy még a 80-as évek legvégén kezdtem el itt a cégnél, illetve jogelődeinél dolgozni, és akkor még az volt a napi gyakorlat, hogy mérőautóval elmentünk a probléma helyszínére, fölszereltünk egy antennát, hozzácsatlakoztattuk a vezetéket a mérővevőnk bemenetére, megvártuk, míg bemelegszik, leolvastuk az értéket a műszerről, beírtuk a kockásfüzetbe, ha kellett még tovább dolgozni, akkor ugyanez a folyamat egy kicsit tovább, aztán lebontottuk az egészet, arrébb mentünk és mentünk tovább. Aztán ugye abban az időben kezdődött az, hogy fejlődött annyira a processzor technika, hogy lehetővé vált, hogy azokat az eszközeinket, amiket egyébként nagyon megbízhatóan lehetett használni, már számítógépekkel dugjuk össze, és így ezen a kapcsolaton keresztül ne kelljen kockásfüzetbe jegyzetelni, hanem már lehessen gépeken keresztül rögzíteni ezeket az információkat. Nőtt vele valamilyen módon a hatékonyságunk, de még mindig az volt a gyakorlat, hogy mérőautóba lemegyünk a helyszínre, mérőautó antennát fölszerel, összedug, számítógép indul, végigfut a végigfutnivaló, leszerel, tovább megy. Ahogy telt múlt az idő,
egyre inkább fejlődött a távközlés abban az értelemben, hogy már adatkapcsolatra is mód nyílt, és ha ezt vesszük figyelembe, akkor megteremtődött arra a lehetőség, hogy eszközöket elhelyezzünk valahol távol a mérnöktől, aki ugye a méréseket el kell, hogy végezze, és gyakorlatilag egyfajta távkezelés létrejöhetett, és akkor megspóroltuk azt, hogy egy-egy helyszínre oda kelljen utazni, ott az adott helyszínen el lehetett hozamosabb több vizsgálatot végezni, ezáltal nőhetett a hatékonyság. Hát ebből indult az, hogy mérőrendszereket kezdtünk el használni az országban. 2000 környékén indult ez a struktúra, addigra teremtődött meg a bérelt vonali összeköttetések lehetősége, megvolt az a hátterünk, hogy ehhez eszközöket beszerezzünk, és egy mintarendszer formájában elindulhatott a távközelt mérések sora. Gyakorlatilag látjuk, hogy kaptunk hozzá egy törvényi megerősítést is, hogy gyakorlatilag egy mérőszolgálatot tarthassunk fönt. Abban az időben fölmerült egyébként, hogy egyáltalán mérőszolgálatra van-e szükség, de jelentem szükség volt, és mivel mondom, erre egy ilyen törvényi felhatalmazást is kaptunk, így a jövőnk biztosabbá vált. Tulajdonképpen abban az időben már ez a struktúra állt föl a cégünknél, hogy a mérésügyi főosztály akkor még máshogy hívták, 3 területre tagozódott. Volt az úgynevezett labortevékenység, ami akkor még más keretek között működött, és minden piacra kerülő eszközt először meg kellett vizsgálni. Ha a vizsgálat sikerrel zárult, akkor kapott egy típusengedélyt, és mehetett a polcra, a kereskedelembe, és gyakorlatilag el lehetett menni a vásárlónak megvenni az új tévéjét. Mindenki boldog volt, csak nem volt túlságosan hatékony, de abban az időben ez volt a szokás. Aztán fejlődött a technika, és kiderült, hogy akkora a sebessége ennek a világnak, hogy már nincs idő arra, hogy minden egység, minden új modell bevizsgálásra kerüljön, és akkor hát áttértek arra, hogy a gyártóknak kellett elkezdeni a tanúsítást, hogy a vonatkozó szabványoknak mind megfelel. Ezzel fölgyorsult a piacra kerülés lehetősége. Nyilván a hatóságunk azóta is ellenőrzi ezeket a piacra került eszközöket, szúrópróbaszerűen vagy kampányok mentén. Elsősorban ez a szervezeti egységünknek a feladata, de ahogy telt múlt az idő, kiderült, hogy nem csak berendezéseket, hanem szolgáltatásokat is kontroll alatt kell tartani, így ez a feladatkör is ehhez az osztályhoz került, így gyakorlatilag ez a tevékenység is most már erősíti az osztály munkáját. A zavarvizsgálati területünk talán a legrégebbi múltra visszatekintő szervezeti egység, hiszen a rádiós alkalmazások megjelenésével nyilván a zavarok is fölütötték a fejüket, és ugye ezeket ki kellett azért vizsgálni, hogy azok, akik okkal, joggal használják az adott rádiós rendszereket, ők zavarmentesen a különböző szolgáltatásokat nyújthassák, biztosíthassák. Mai napig ez így van, és elsődleges feladat a rádió ellenőrző és zavarvizsgálati osztálynak, hogy az engedélyes szolgálatok a zavarmentességüket élvezhessék. A harmadik terület, amelyik osztálynak a vezetője vagyok az utóbbi időben, a rádiómonitoring osztály. Ez az osztály kapta meg azt a szerepet, hogy az országos mérőrendszerünket üzemeltethessük. Ugye említettem már, hogy megteremtődtek azok a technikai feltételek, hogy távkezelt állomásokat üzembe lehessen állítani. Így elkezdődött 2000 környékén az országban letelepített mérőállomásaink szaporodása, és a Visegrádi utcai székházunkban lévő monitoring központunkon keresztül tudjuk távkezelni ezeket. Gyakorlatilag nyilván az osztálynak vannak még más tevékenységei is, erről majd mindjárt mutatok még egy pár dolgot, de igazából az első
2000 környéki állapot az volt, hogy itt a déli határnál Ásotthalmon és Katymáron lett üzembe állítva 2 távkezelt állomás. Az akkori délszláv válság okán került elsősorban erre a határövezetre, de 2003-ban egy nagy országos fejlesztéssel ez az állomásszám 13-ra megnövekedett. Gyakorlatilag ez alkotta és alkotja máig az országos mérőrendszerünknek a gerincét, de mint lehet látni ezen a képen, jócskán szaporodott ez az állomásszám kiegészítő állomásokkal. Ugye a felszereltség más és más, de a cél az változatlanul ugyanaz. A térképen azt próbáljuk reprezentálni, hogy gyakorlatilag mára az állomásszám nagyon megszaporodott, nyilván a mérnivaló is, egyre kisebb cellás rendszerek, kisebb hatótávolságú összeköttetések kontrollját kell, hogy ellássuk, és gyakorlatilag emiatt a mérőállomások számát is jelentősen meg kellett növelni. Mára büszkén elmondhatom, hogy 55 fix telepítésű mérőállomásunk van üzemben, és gyakorlatilag ezzel vizsgáljuk folyamatosan az éterben uralkodó viszonyokat. Van még 3 kvázi fix állomásunk is, amelyik azt a szerepet tölti be már évek óta, hogy azokra a helyekre, ahova ezek a fix mérőállomások nem, vagy csak korlátozottan látnak oda, akkor azokra a régiókra lemegy a mérőautó, és elvégzi azokat a kontrollméréseket, amiket szükséges. Van egy, gondolom sokak által ismert 30 MHz alatti mérőállomásunk is, ami Tárnokon van. Ugye ez az Antenna Hungária gondozásában, illetve felügyelete alatt működik. Mi ott csak bérlők vagyunk, és mérési igényekkel élhetünk feléjük, ők pedig a mérések elvégzése után megválaszolják nekünk a föltett kérdéseket. Nem említettem még, hogy a elektroszmoggal is a mi osztályunk foglalkozik. Manapság nagyon népszerű ez a mérési ág. Itt is folyamatos fejlesztés mellett eljutottunk oda, hogy 33 darab kitelepíthető elektroszmog mérőszondánk van, ami huzamosabb idejű méréseket tesz lehetővé. Ezen kívül még jó néhány kézi műszerünk is van, ami nyilván egy-egy helyszíni ellenőrzés alkalmával használható. Tulajdonképpen erről a világról nagyon sokat lehetne beszélni, de hát ma úgy tudom, hogy nem ezért jöttünk össze, pedig büszkén mesélnék még róla, hanem a műholdas monitoringról, úgyhogy át is adnám a szót Berec Péter kollégámnak, aki ugye azt fogja megvilágítani, hogy a földfelszíni megfigyeléseinket miért kellett kiterjesztenünk a égboltra is, úgyhogy akkor tisztelettel átadom neki a szót. Köszönöm szépen a figyelmet. 2000. Akár 2000 transpondert is tudunk regisztrálni egy teljes pályás felmérés során. Ez a magas találati arány az egyik mérésünkből származó statisztikai adat. Ez a magas találati arány is véleményem szerint azt reprezentálja, hogy napjainkban is meghatározó szerepet tölt be a műholdas műsorszórás a különböző műsorszóró technológiák között. Természetesen ez a NMH szempontjából is feladatokat, illetve követelményeket támaszt, hiszen kötelességünk a műholdas feladatokhoz kapcsolódó mérőrendszereinket folyamatosan fejleszteni a kor műszaki irányelvei méréstechnológia figyelembevétele alapján. Ahogy András is mondta, hogy a műholdas monitoring állomás az az országos spektrum monitoring hálózataként került definiálásra. A mérőállomás a Visegrádi utcai telephelyen került kiépítésre. Hozzá kapcsolódóan egy antenna park is telepítése került, ahol 4 darab fix és 4 darab forgatómotoros antenna biztosítja a kívánt jeleket a mérőrendszer számára. Kezdetben a méréseket kézi műszerekkel végeztük el, amik jelentős időt öleltek fel. Egyrészt a mérési feladatoknak a száma, illetve azok gyakorisága megkövetelte, hogy létrehozzunk egy komplexebb mérőrendszert, ami teljes körűen támogatja az általunk elvárt mérési feladatokat.
Ennek kapcsán 2017-ben megkezdődtek a fejlesztések. Itt tulajdonképpen 3 rendszert céloztunk meg, ami biztosítaná, vagy aminek alapja lenne maga a mérőrendszer. Mindegyik szakrendszer esetében elmondható, hogy a fejlesztések azok tulajdonképpen hosszas kutatói és hosszas tesztelésekkel indultak meg. Ez azért volt szükségszerű, mert nagyon sok funkcionalitást, nagyon sok méréstechnikai folyamatot tartalmaz akár a műholdas rendszer, illetve az antennaforgató rendszer tekintetében is elmondható, hogy rengeteg egyedi tulajdonsággal lett felvértezve, ami viszont megkövetelte azt, hogy előzetesen jól átgondolva építsük fel ezeket a modulokat. A mérési feladatok. Ugye tulajdonképpen elmondható, hogy a mérési feladatok 3 nagy csoportra oszthatók. Egyrészt vannak felügyeleti vizsgálataink, amik tulajdonképpen a társosztályunktól érkező igényekből eredő mérési feladatokat jelent. Ezek különböző műholdaknak a szolgáltatás ellenőrzését jelenti adott frekvenciasávokban. Emellett vannak publikációs méréseink. A kodatlan műholdas tévéműsorok felmérése az antennáink működési tartományában elérhető műholdak feltérképezésével történik. Itt tulajdonképpen megvizsgáljuk, hogy az egyes műholdakon milyen kódolatlan műholdas tévéműsor szolgáltatások érhetőek el, és azokat publikáljuk az NMH publikus hálózatán. Illetve szeretnénk bővíteni ezt a publikációs folyamatot a magyar vonatkozású DTH műsorok kapcsán is. Ez egy jövőbeli feladat, ennek már a méréstechnikai részével elkezdtünk erőteljesen foglalkozni, és ehhez kapcsolatban most szeretnénk a publikációs felületünket is módosítani. Emellett vannak statisztikai méréseink, ezek tulajdonképpen a Magyarország területén elérhető műholdaknak a vizsgálatával foglalkozik, azon lévő egyrészt maguknak a transponder kiosztások, illetve az elérhető szolgáltatásoknak a felmérésével. Ugye célkitűzéseink, ahogy mondtam, egy műholdas szakrendszer létrehozása volt első körben a cél. Ehhez kapcsolódóan ugye 3 alrendszert definiáltunk. Egyrészt talán a legfontosabb eleme a műholdas mérőrendszer, a hozzá kapcsolódó szintén fontosnak tekintő antennaforgató és pozícionáló rendszer, illetve egy publikációs szakrendszer, ahol tulajdonképpen a publikációs folyamatok történnek. A legfontosabb egyik alapelv volt, hogy a rendszerek teljes körön tudjanak egymással kommunikálni, illetve operátor által is az egyes szakrendszerek elérhetőek. Tulajdonképpen ez a 3-as biztosítaná azt a távlatot, amit mi annak idején kitűztünk célul, és ennek kezdődtek meg most az egyes szakrendszerekre vonatkozó fejlesztések. Ugye követelmények. Röviden bemutatnám, hogy pontosan milyen követelményeink voltak, a következő diasorokból úgyis majd részletesen belemegyünk. Ugye a műholdas mérőrendszer szempontjából nagyon fontos volt, hogy az operátort támogassuk a lehető legjobb módon. Ez úgy történne, hogy egyrészt a mérési feladatokat ütemezni lehet, ezáltal automatikus méréseket lehet indítani. Továbbá nagyon fontos szempont volt, hogy az összes elvárt mérés igényünket támogassa a mérőrendszer. Emellett, hogy a méréseket ütemezni lehet, a méréseket elvégzi maga a mérőrendszer, nagyon fontos volt egy kiértékelő, feldolgozó modul, ahol a nagyszámú mérési adathalmazokból a releváns információkat a rendszer előre beállított szűrési feltételek alapján az operátor számára elő tud készíteni. Emellett ugye ebből fakadóan fontos volt, hogy ugye tudjon készíteni jegyzőkönyvet, publikációs adatokra elő tudja készíteni a szükséges állományokat, tehát a mérések mellett azért itt törekedtünk arra, hogy a kiértékeléseket is elvégezze a mérőrendszer. Emellett ugye
ahogy az előző dián is mutattam, alapvető feladat volt az interfészek kialakítása a különböző alrendszerek felé. Antennaforgató és pozícionáló rendszer. Ugye itt az elsődleges cél az volt, hogy egy olyan webes környezetben kialakított antennaforgató rendszert hozzunk létre, ahol lehetőség van az antennák mozgatására, a műholdak pozíciójának a letárolására, illetve kívánt pozícióra történő állításra. Emellett ugye szintén fontos szerepkör volt az, hogy a felettes rendszerrel kommunikálhasson, hiszen itt már létrejött az a fajta folyamat, ahol a mérőrendszer meg tudja szólítani az antennarendszert, és tulajdonképpen egy oda-vissza kommunikációval tudják a méréseket, egyrészt a mérések ütemezését elvégezni, másrészt a kívánt pozícióra állítást biztosítani. Tulajdonképpen zárásként ugye maga a publikációs alrendszer, ugye itt a legfontosabb tényezők a naprakész információk biztosítása, ugye egyrészt, ahogy mondtam, például a kódolatlan műholdas csatornáknak a felmérése során nagyon fontos szempont volt, hogy a mérések elvégeztét követően az adatok ne álljanak a szervereken, hanem egyből menjenek ki a publikációs felületre. Egyrészt meg tudtuk teremteni a folyamatosságot, azáltal, hogy a mérések ütemezetten elvégezhetőek, a mérések elvégzését követően a előre beállított szűrési feltételek alapján a publikációs állományt elő tudjuk állítani, és azt automatikusan továbbítani is tudjuk a publikációs rendszer felé, ahol megtörténik a tényleges publikáció. Emellett a publikációs rendszernek másodlagos szempontból eredmény, illetve adatarchiválási funkciót is biztosít, tehát a publikációs adatok mellett a nyers eredményfájloktól kezdődően az eredmény, illetve jegyzőkönyv állományokon át ugye eltárol minden adatot. Így előjáróban tulajdonképpen ez a három szakrendszer lenne az, amit most mi szeretnénk egy kicsit részletesebben bemutatni, és ebben most segítségemre lesznek a fejlesztő partnerek is. Igen, hát ugye ez nem a mérőrendszer, amit itt mutatok ezen az ábrán. Ez egy ilyen kis csinos műhold, ez éppen, ha jól látom, egy EUTELSAT-os műhold. Milyen van egy ilyen műholdnak? Van a teste, van rajta egy csomó antenna, aztán van lábnyoma, van egy downlink lábnyom és egy uplink lábnyom, ugye, hogy honnan lehet fellőni rá adatot és hova sugároz. Na most ez ugye példaként itt beradtunk egy ilyen hotbird műholdat, itt a legkülönlegesebb dolgok vannak. Tehát van nagyon összetett lábnyom, hogy soklábú, meg ilyesmi, van ilyen viszonylag egyszerű. Itt egy-két elvet felsorakoztattunk, utána lehet nézni, a Wikipédiában több száz oldal foglalkozik, hogy kell stabilizálni egy ilyen műholdat, hogy oda sugározzon, ahova a lábnyoma ki van jelölve. Nem egy egyszerű műfaj ennek a megoldása, hiszen ugye üzemanyag az csak korlátozott mértékben áll fönt rendelkezésre, és a levegőben való tankolást azt még nem nagyon valósították meg ebben a műfajban. Hát lépjünk tovább. Na most ugye ez a műhold itt belül magában egy csomó elektronikát tartalmaz, számunkra a leglényegesebb a transponder fogalma. A transponder ugyanis az anyja, vagy apja, ahogy tetszik, a mai gender világban nem lehet tudni, hogy hívjuk, annak a jelforrásnak, ami tulajdonképpen lejut hozzánk, és végül megvalósul az M1 közszolgálatinak a vételében. A transponder kisugároz egy transport streamet, a streamek programokat tartalmaznak, van egy-két jellegzetessége a programoknak, csak hogy itt emlegetünk ilyen ugye az SD felbontás, a régi hagyományos felbontás, aztán a HD felbontás, aztán jön az UHD felbontás, stb. Aztán van a programnak egy jellemzője, hogy kódolt vagy kódolatlan. Ahogy itt a Péter emlegette, ugye a kódolt az egy nehézség, hogyha annak a belsejébe bele akarunk nézni. Kódolatlanok szabadon vehetők. Fontos dolog azt is tudni, hogy Magyarországon hány program vehető szabadon. Például hány török nyelvű fogható Magyarországon, vagy nem is tudom, arab nyelvű éppen, ha most ez divatos. És akkor ugye azt látjuk, hogy itt ezeken a nyilakon vannak ilyen vékony, vastag kis dobozkák. Hát ugye míg a földi sugárzásban, meg az IPTV-ben nagyon gyakori az, hogy egy állandó sebességű kódolást, úgynevezett CBR kódolást alkalmaznak,
Itt szinte kizárólag VBR változó bitsebességű kódolás van. Ez azt jelenti, hogy a transponder egy állandó bitsebességgel sugároz, majd látunk számokat, ezen belül az egyes programokat a benne lévő kép és hangtartalom függvényében változó sebességgel és ennek következtében minőséggel is adják. Ezt összeadva egy pillanatnyi sebességet kijön a transpondernek a teljes sugárzási sebessége. Ez ugye az erőforrások minél jobb kihasználása miatt van így. Most megnézzük az M1 programot. Az M1 program önmagában több olyan információs folyamot tartalmaz, amit ugye önállóan mérünk is, regisztrálunk is, illetve szükség esetén ezeket rögzíteni is tudjuk. Ugye videó, audio, tipikusan videóból egy van, de lehet több is, lehet kép a képben sugározni is például, hogy ugye több jelfolyamban jön ki. Audio az, hát általában egy van, de van, hogy 2-3, attól függ, hogy az a film hány hanggal megy, ugye erre van törvényi előírás, teletext jöhet, feliratok jöhetnek külön, hozzácsatlakozva még LPG, jöhet ugye műsorprogram, akkor jöhet még ilyen internetes linkeket tartalmazó elérési információ is. Lépjünk tovább egy kicsit, és nézzünk egy-két számot. Ahogy itt már ez a 2000 elhangzott, hát ugye mérési tartomány műhold pozícióra, ugye kelet-nyugat fokokba állapítjuk meg a műholdak helyét, és itt az vagy RF és MPEG. Tehát amiről csak rádiófrekvenciás mérési eredmény van, az körülbelül ez a csak, vagy ez összesen? Ez az összesen, nem? Ez az 5600-ról van összesen rádiófrekvenciás mérési eredmény. Ez rengeteg. Tehát ez rengeteg. Na most ezek közül 2000 olyan van, amin MPEG Transport Streamet is mérünk. Na most ez hogy jön ki? A 2000 úgy jön ki, hogy vannak olyan transponderek, amelyek csak adatot sugároznak. Nem tudjuk milyen adat, internet elérés, stb. Lényeg az, hogy Transport Stream nincsen rajta. Vagy lehet olyan, aminek olyan rossz a vétele itt, Budapesten a Visegrádi utcában, mert a lábnyoma az nem is tudom, Közép-Afrika, és itt még egy kicsit vesszük, rádiófrekvenciás adatunk van róla, de nem tudunk már MPEG-et venni róla, tehát nem látjuk a streamet. Ez a különbség így jön ki. Na most milyen sebességek mérhetők ezeken a transpondereken? Hát itt, ahogy ugye a nulla az ott szerepel, hogy nincs rajta tulajdonképpen MPEG, tehát nem látunk bitsebességet, ilyen is van. De ugye amelyiken már látunk bitsebességet, az körülbelül, amiket mértünk, 85 megabitig megy el. Tipikusan 40-50 megabit, nem ebben a tartományban működik. Ez ugye függ attól, hogy milyen kódolásokat hogy mint alkalmaznak. Minél nagyobb a bitsebesség, annál érzékenyebb tipikusan ugye a kódolásra a rendszer. Na most akkor egy pár adatot még nézzünk itt a hazai szolgáltatókról. Ugye itt 4 tettes működik itt a területen, 4 szolgáltató, Digi, Telekom, MTV, a UPC Direct. Most ebből a UPC Direct az Magyarországon szolgáltat, de igazából nem magyar cég, a többiek azok kvázi magyar cégek, mondhatjuk így is. Na most itt, hogy melyik szolgáltató hány transponderen működik, itt ezek a számok láthatók, ezek ugye tapasztalati mért értékek, és az is, hogy milyen bitsebességeket mérünk itt ez egyes transpondereken. Na most aki otthon egy kicsit bele akar ebbe kóstolni, meg a műholdak elhelyezkedésébe, ide tettünk egy ilyen linket, töltse le az androidos mobiljára ezt az alkalmazást, és megnézheti az égbolton, hogy hol van az ő kedvenc műholdja pontosan. És be is tudja állítani esetleg az antennáját még finomabbra, mint ahogy esetleg a szolgáltató beállította. A mérésben ezeket az antennákat fix antennáknak nevezzük, fel vannak szerelve, be vannak állítva, szolgáltatói antennák ezek, igaz, ebben semmi rendkívüli szolgáltatói vevőfejjel vannak felszerelve, és a kábelt aztán már a mérőrendszerre csatlakoztatjuk és onnan hajtjuk. Na most, hogy belemegyünk egy kicsit itt a bitsebességekbe, hogy ugye lássuk, hogy ki milyen kódolást használ. Ugye MPEG 4-es kódolás ezekben a szolgáltatóban HD-ben, aztán MPEG 2-es fordul elő M1-en, ugye, akik SD-ben is szolgáltatnak, ugye van olyan, az MTVA, például az M1-et, azt nem szolgáltatja SD-ben, hanem csak HD-ben.
érdekessége a dolognak, hogy ugye régebben a HD-t nem ilyen felbontásban sugározták, de most már a valódi felbontásban sugározzák. A megabitekről annyit, hogy ez hasonlít a bitsebesség az IPTV-s sugárzáshoz, 6-7 megabit a HD sugárzása, általában e között mozog, az SD, a hagyományos felbontás, az pedig 2-2,5 megabit között. Ezeken majd látunk még részletes adatokat. A vételi sávról, tehát hogy hol is veszünk, tulajdonképpen hol működik egy ilyen műholdvevő, hát egy transpondert ugye azonosítunk több paraméterrel, a pozíciójával, milyen sávon, frekvenciasávon működik, azon belül milyen frekvencián és milyen polarizációval megy. Itt tulajdonképpen ebben a technikában két sávnak a használata fordul elő, az L sáv és a KU sáv. Cáfoljatok meg, hogyha tévedtem volna. Tipikusan a vevő berendezések ezt a sávot lekonvertálják az L sávba, és onnantól történik aztán a set-top boxokban a feldolgozása. Magyar szolgáltatókról egy-két lábnyomot mutatunk itt, ez a MTV a sugárzása, hát ugye kis hazánk itt van benne ezen a területen. Látszik, hogy elsősorban a lábnyom a magyarok lakta területet fedi le, viccelek, tehát ugye kicsit a pozíciója el van csúszva nyugatra, de hát ugye egyre több a magyarok lakta Angliában is, már ugye a lélekszám, ugye a migráció keletről megy nyugat felé, és ugye mi már felkészültünk arra, hogy műhold műsorral ellássuk a tisztelt kollégákat nyugaton is, és elég jó minőségben, tehát kelet felé szintén terjeszkedünk, látszik, hogy azért ott is vannak kapcsolatok. Digi UPC-t nézzük meg, hát ugye ott egy kicsit más a felfogás, a súlypont ugye ez a terület, de hát ugye azért elég nagy ez a kelet-európai sugárzás, azért elég szépen lefedi itt a kelet-európai országokat. Telekomnak a lábnyoma, ugye, hát benne vagyunk, azt mondom, hogy benne vagyunk, nincs probléma a vétellel, hát éppen nem is tudom, ez adódott, vagy talán ezt lehet mondani róla. Igen. Na most akkor térjünk rá a rendszerre, amiről itt szó van. Ugye úgy gondoltuk, hogy fontos azért, hogy nyújtsunk olyan háttérinformációkat az unalmas adatokon kívül. A rendszerről annyit, hogy hardveresen így néz ki. Na most ugye vannak antennák, mert szóba került, lesz róla előadás, vannak dekóder egységek, amik eléggé fontos elemei a kódolt műsorok kibontásainak. Vannak benne szerverek, vannak benne demodulátorok, RF vevők, amik a streamet tulajdonképpen a mérőrendszer számára létrehozzák a rádiófrekvenciás jelből. Na most cégeket is reklámozok, itt nem tilos a reklám, mint a tévében. Tehát ugye a fix antennák ugye egyes szolgáltatók telepítésében, forgatható antennák Schwale szállításában, Kameleon, illetve minigaléria szállításában. A többi cucc az kvázi kompukonzult termék, ezek a demodulátorok és illetve a szerverek. A demodulátoroknál meg kell említeni, hogy egy világon élenjáró, érzékenységben és technikai paraméterekben élenjáró demodulátort alkalmazunk, ez a Timcast-nak a fejlesztése. A szerverekről annyit, hogy itt ilyen szépen látszik ilyen kék dobozokban, ez körülbelül 100 laptop kapacitás, ami itt működik a mérőrendszerben, 100 mai laptop kapacitás, 32 hardware maggal összesen vonultattunk föl, külön alkalmaztunk nanoszekundum sebességgel, nanoszekundumos aritmetika, 64 bites aritmetikával működő HFC dekóder egységet benne, hogy ezt ugye valós időben tudjuk bontani és mérni. Menjünk tovább egy kicsit. RF vételi paraméterek, rádiófrekvenciás paraméterek. Na most mérnököknek ez sok mindent jelent, kívülállónak keveset, 59 adatot mérünk. Hát itt ugye a jelszint az az első, aztán az a frekvencia, amin ugye ráállt a legnagyobb teljesítményre, az a frekvencia a névlegestől egy kicsit eltérhet, jelzaj viszony, és aztán utána a kódolással kapcsolatos rengeteg paraméter. A Transport Stream vonatkozásában
Csatornalista adatok, PID adatok, MPEG adatok összesen 44 tételből áll. TR290-es, ugye ez a különböző már a jelfolyam hibáit, benne a táblák megjelenése, időmarkerek, stb. Megjelenése, a riasztási szintek előállítása, az adatfolyam valós idejű mérésének a módszere ez, vagy szabvány ez a TR290-es. 33 adatot mérünk, és ilyen adatok alapján tudunk riasztani. Ha riasztást kap a rendszer, akkor képes arra, ha programozva van, hogy a folyamatosan rögzített transport streamből a megelőző 5-10 másodpercet, és onnantól kezdve valameddig, amíg a riasztás tart, vagy elő van írva, tudja rögzíteni. Tehát felvételt tudunk készíteni egy időben mind a 8 transport streamről. Van még egy lényeges paraméter, a képminőség mutató, ez egy újszerű dolog, a szabvány is viszonylag új, QoE mérés, tehát ahogy megszoktuk, régen volt a QoS, Service Quality, szolgáltatás minőségmérések, ez a tapasztalt képminőségnek a mérése, ami 57 adatot szolgáltat, és majd mutatom, a hangra, videóra, illetve az audio-videóra együtt mutat egy egyszerűen megérthető 1-től 5-ig osztályzat, nem találjátok ki, melyik a legjobb. 5-ös. Igen, tehát szerencsére magyarok számára is érthető, nem kellett átfordítani, minőségi mutatót ad az illető mért értékről, mégpedig, ha szükséges és folyamatosan mérünk, akkor 10 másodperces felbontásban képes ezt a mutatót szolgáltatni. Na most itt ez inkább csak egy ilyen vágyfülőeknek szóló összefoglalás ezekről a dolgokról, hogy nyilván kell az antennákat vezérelni, különböző méréseket kell tudni végezni a transpondereken, itt erről majd lesz szó a gyakorlati bemutatóban. Ezt említettem, van még egy időjárásmérő modul, ami egy külső időjárás állomásról képes levenni adatokat, és azt mondani, hogy ne riasszál akkor, hogyha éppen mondjuk itt van valami ciklon, vagy ilyesmi. A szőke ciklon például Magyarország fölött repül, és akkor ne adjon riasztást, mint üzemi paraméterek romlása. A mérés ütemezését majd fogjuk mutatni, mérési jegyzőkönyvet, táblázatokat, megjelenítést, publikációt. Ugye végül is a mérés nem öncélú, hanem létrejön egy adatállomány, ami az NMHH belső hálózatán meg tud jelenni, visszamenőleg is természetesen, illetve publikálásra kerül az NMHH weboldalán, fogjuk mutatni. A rendszer nagyjából így néz ki, itt az egyes egységeknek a terjedelme látszik U megjelöléssel, hogy melyik mennyi helyet foglal el a szekrényben. Hát ez egy nagy szekrénynek a fele körülbelül, amennyit igénybe vesz. Szünetmentes nélkül. Ez az izmosabb szerver, ez végzi a videócsatornáknak a rögzítését is, illetve ez végzi a nagy teljesítményt igénylő képminőség mérő szoftverek futtatását. A teljes szoftvertartalom megközelíti az 1 millió sort, amit használunk, illetve amit ehhez a rendszerhez készítettünk, és vásároltunk még hozzá kész szoftvermodulokat is. Igen. Jó, ezt már láttuk. És akkor a rendszerről, ugye ennek van a fix mérő része, tehát a szolgáltatói mérések, és van a motoros antennáknak a mérése. Összesen a rendszerben van 8 csatorna, egy tartalékcsatorna szolgál, mint standby tartalék, illetve a másik 8 az pedig folyamatosan tud működni. Látjuk azt, hogy mind a forgatható antennákban, mind pedig a fix antennákhoz csatlakozó egységekben CAM modulokat helyezhetünk el, amivel kibonthatjuk azokat, amikre éppen titkosított vagy kódolt csatornákra, amire kíváncsiak vagyunk. A mérések egyidejűleg végezhetők, és így is végezzük őket, és elég kiterjedt ütemezési rendszer tartozik hozzájuk. Szoftverelemek, hát ugye ezt már mindenki tudja, valami SQL szerverben rögzítjük az adatokat, van egy webkezelés, aminek a környezetét egy ilyen Apache biztosítja, vannak streamer elemző szoftverek, amik a mért
és kibontott streamekben kutakodnak megfelelő adatok után, hogy előállítsák azokat az adatsorokat. Aztán van ez az ITU képminőségfeldolgozó, és van a riasztáskezelő hiba jelzés feldolgozó modul. Kimeneteket már ezeket ugye emlegettük, és akkor itt még kiemelném ennek a jelentőségét, hogy utólag a hibásnak mért eseteket a stream rögzítőről ki tudjuk vizsgálni, illetve a szolgáltató elé lehet tárni, hogyha valami olyan probléma van, ami zavarja esetleg a vételi körülményeket. EMIR jelentés készül a webes publikáció felé, illetve jegyzőkönyvek készíthetők. Az adatokat nem fogom itt ismertetni tételenként, pusztán azért tettük be, hogy vágyfülűek utána tudjanak nézni. A szabványos jelöléseket igyekeztünk ezekben az adatokban alkalmazni, és így módon utána lehet ennek nézni. Jó, transport stream paraméterekről itt egy mintát beraktunk, hogy ezekről milyen adatok állnak rendelkezésre. Itt ez lenyúlik egészen a nyelvek, az LPG text, tartalmi formátumok, króma, a méretarányok, stb. Képméret részleteire, illetve hát a különböző kódolási formátumokra, a videó és a többi vonatkozásában. A bitsebességet keresek itt, azt mondja, hogy mindjárt lesz, vagy ez nem itt van, transport stream, következőben nem. Igen, itt lesz egy ilyen bit, nem ez a TR290. Itt vannak bitrate-ek, ugye csak hogy példaként, ez egy RTL pluszos. Egy RTL pluszos sugárzás azt mondja, hogy van egy videó bitrate 1,6 megabit, aztán van mellette egy kis audio bitrate, mindjárt keresem, 128 kilobit, és akkor ezt látjuk, hogy ez egy SD, igaz? Igen, ez egy SD kisebb felbontású kép, és mit látunk róla? Az osztályzása audio AVMOS, ez a közös, igaz? 3,95-ös osztályzású. Ugye ez a QoL mutatója ennek a programnak ebben a mérési időpontban. Jó, ez ugye nem abból következik elsősorban, hogy rossz minőségű ez, hanem a audio, videó, képméret, stb. Frame-sebesség, ezek az összetételéből következnek ezek az adatok. Ezek a MOS mutatók részmutatókból állnak össze, hogy mutattam, olyan 50-es nagyságrendnyi adat még található mellette. Köszönöm a figyelmet, átadnám akkor a szót, hát nem is tudom, talán az antennával kellene kezdenünk, és akkor utána megnézzük a decoder dolgokat, majd egy kis gyakorlati bemutatóra kerül sor. Üdvözlöm a kedves hallgatóságot, Peredik Krisztián vagyok a Svea Technology Kft-től, és hát mindenkünk jutott a megtisztelő feladat, hogy a hatóság által üzemeltetett antennákhoz a megfelelő vezérlést kiépítsük, illetve a hozzávaló szoftvert lefejlesszük. Jobbra vagy balra lapozok? Erre lapozok. Ugye nagyjából a 8 antenna, most már többször szóba került, amelyek az NMHH-nak a Visegrádi utcai épületének a egyik, illetve déli, illetve északi oldalán megtalálhatóak. A 4 fix telepítésű és a 4 ilyen-olyan módon vezérelhető, egy vagy több tengely mentén mozgatható antenna. Ugye egyrészt vannak a fix telepítések, többször elhangzott a korábbi előadóktól, hogy ezek ugye nagyjából szolgáltatói telepítésű antennák. Én inkább csak a méreteket szedtem össze belőlük, hogy érzékeltetésképpen. Ugye ezek olyan antennák, amiket magának is az ember kitesz otthonra, és amivel ezeket a szolgáltatásokat tudja nézni, ilyen 60-tól 110 cm-es méretű offset tányérok, megfelelően fix pozícióba állítva. Ezzel lehet ellenőrizni, hogy amit én otthon tudok elméleti szinten nézni, azt ugyanezzel az antennával, hogy ezekkel a körülményekkel miként tudja a hatóságnál, illetve a hatóság miként tudja ezt ellenőrizni, mit lát belőle ő. Ez részünkről kevesebb kihívást jelentett, bár mondjuk a kollégáim és a kábelezés kapcsolata nem biztos, hogy a legfényesebb. Illetve jó magam is állítottam kézzel ilyen antennát, úgyhogy gyakorlatilag ezeket is mi forgattuk a megfelelő pozícióban.
Ennél egyre izgalmasabbak a nagy antennái a hatóságnak, úgymond. Ezek a korábbinál ugye felsorolt 60-tól 110 cm helyett 2,4 méter átmérőjű prémfókuszos parabolatányérok. Remélhetőleg a képek, illetve a mozgóképek érzékeltetik, ezek azért nem azok a klasszikus panelház oldalán és egyéb helyeken fellelhető méretek. Egyik kedvenc történetem, amit Veres Péter kolléga emlegetett, hogy egy szerelő, beállító kolléga benne maradt az egyik tányérban, és vele együtt is kényelmes mozgást végeznek ezek a tányérok. Ez jól érzékeltető, hogy azért ezek egy kicsit ipari felhasználásra készültek. Ennek a két antennának ugyanolyan vezérlő rendszert fejlesztettünk ki. Ezeket ilyen 1100 mm hosszú lineáris aktuátorok tudják mozgatni. Ezeken 150 wattos DC motorok végzik a meghajtást. Hát így is csak a megfelelő, a képen látható ellensúlyokkal tudják a mozgatásokat megfelelően ellátni. Ugye a mozgástartomány a lineáris aktuátor miatt némiképpen korlátozott, ezért ezek két antennával lehet lefedni azt a teljes kelet 90-től nyugat 45 fokig terjedő égbolttartományt, ahol ugye itt nálunk a műholdaknak a vétele érdekes tud lenni. Ez a keleti antenna ugye a kelet 90-től kelet 3 fokig, illetve valamivel tovább tudna, de eddig van jelenleg most használatban. A nyugati antenna pedig a nyugat 45 foktól, ő átlát keletre is, úgyhogy itt még duplán meg is van a lehetőség arra, hogy ellenőrizzék, illetve vizsgálják a vételeket. Ők ugye egytengelyes antennák voltak az előzőek, egy tengely mentén az egy darab lineáris aktuátor által mozgatva, geostacionárius pályán ugye vizsgálja a műholdakat, így tudják ezt lekövetni. Következő fejlesztésképpen ugye létezik egy ilyen kontrollantenna, ami nagyjából szintén még azt mondom, hogy felhasználói mérete maga 125 cm-es méretével. Ő ellenőrzésre került felszerelésre, mint hogy a nevében is foglaltatik, nem tudja a teljes pályát lefedni, szintén egy lineáris aktuátor mozgatja. Egy kisebb méretű lineáris aktuátor, hiszen kisebb az antenna is, ő kelet 57 foktól nyugat 30 fokig tudja a műholdakat megtalálni, rájuk állni. Ugye ellenőrzésre szolgál. Viszont ő már annyival többet tud az előző két antennához képest, hogy ő neki az LMB fejét is tudjuk megfelelő pozícióba állítani, ami ugye a fix antennáknál, meg ugye a simán telepített offset antennáknál is a pályaszögtől függően a horizontális és vertikális irányhoz hozzá kell állítani az LMB fejet is. Na most ugye ez mozgó antennánál, a sima geostat pályán, amikor lemozogja, mérhetőek ugye vele a megfelelő paraméterek, de nem teljesen ideális a pályának a két szélén. Ezért itt már kiegészítettük, hogy tudjon az LMB követni szintén ezt a pozíciót. Illetve hát merjünk nagyot álmodni alapon, mostanra fölkerült egy úgymond 360 fokosnak csúfolt antenna, ami gyakorlatilag félgömb pályán, közel félgömb pályán, hiszen azimut irányban tudja a 360 fokot, plusz-minusz 200-at, tehát még annál többet is. Eleváción egy kicsit alatta, ott csak ilyen 87,5 fokig tud lemenni, ami ugye egész pontosan úgy hangzik, hogy nem tud 0 fokra a horizontra lemenni, hanem 3,5 fokra, és onnan az ellenkező irányban is 3,5 fokra tud mozogni. De ezen belül gyakorlatilag bárhova és 10 fokos pontossággal képes beállni. Ő látható ugye az alsó nem túl minőségi képen, ami ugye egy kézből készült sajnos a felvétel, mivel ez egy 12 méter magas podeszt tetején található fönn még a teraszon, így aztán a körülmények nem teljesen ideálisak, de amit lehetett, azt így megpróbáltunk kihozni, hogy azért valamiféle felvétel róla is legyen. Ő egy hálós tányérral van szerelve, mert ott azért az időjárási viszonyok már némiképpen bele tudnak szólni abban a magasságban, meg ebben a méretben, mert azért ő is egy 120 cm-es tányér. Igen. Látszik, újra mozog szegényken. És akkor a vezérlésekről néhány szóban. Ugye az aktuátoros vezérléseknek itt látható, nem biztos, hogy teljesen kivetítőbarátak az ábrák, de ez átrendelkezésre és az átdolgozás az kevésbé tűnt megvalósíthatónak. Tehát a lineáris aktuátorok DC motorra, egy 24 voltos, 150 wattos DC motor hajtja őket, és egy forgó abszolút jeladó került ezekre fölszerelésre. Ez egy elég jó ipari forgójeladó, abszolút jeladó szenzor, itt ugye ki van fejtve, hogy gyakorlatilag
Ugye ez egy csigástengelyen mozgó aktuátor, gyakorlatilag a csigatengelynek az egy fordulatát is 12 bit pontosságig bontja föl. Tehát maga ezzel a jeladóval bőségesen azon a tartományon felül lehet pozícionálni az aktutátort, mint amit egyébként maga a mechanikai pontatlanságai egy ekkora tányéroknak, amik ott ugye láthatóak, megkövetelnek, vagy egyáltalán engednek. Ugye ezek megfelelő védelemmel, végállás kapcsolókkal, áramfigyelésekkel, egyebekkel vannak ellátva. A kültéri egység a megrendelő kérés alapján úgy került kialakításra, hogy kintről is vezérelhető legyen. Ez ugye az említésre került, hogy még nagyon annó az elején kéziműszeres mérések végződtek, de fölmerült arra az igény, hogyha bármilyen oknál fogva bent valami olyan mér az ember anomáliát, amit ellenőrizni kéne, akkor kéziműszerrel ugyanúgy lehessen kint a fejet lecsatlakoztatva kéziműszerrel ellenőrzést végezni, ami az nagy segítség, hogyha kint is be tud állni pozícióra, és a kezelőegységről vezérelve tudja pozícionálni az antennát a felhasználó. Ez pedig a kiegészítő vezérlés ugye a kontrollantennához, ami nem mozog, de mozog, csak egy kicsit lassan mozog, amin az LMB fejnek az utánállítása figyelhető meg, amennyiben mindjárt elindul. Csak nem voltam teljesen jó operatőr, és kicsit hosszú lett a videó eleje. Itt ugye azt a tartományt próbáltuk lefedni, ami egyébként ezeken az LMB fejeken magában is föl van tüntetve, ilyen plusz-minusz 30 fokot szokták ezeket forgatni, megadni. Tehát azt a plusz-minusz 30 fokot ezzel az elforgáskor a tartománynak a két szélén is már be lehet a megfelelő horizontális és poláris irányt állítani. Ez a 360 fokos antennáról egy ilyen skiccvázlat, ugye a 12 méter magas podeszten fönt a tetőn, vezérlőegység. Minden antenna egy kamerával került megfigyelésre, ez is szintén megrendelői igény, illetve talán saját vállalás volt, ami a mozgó antennánál egy nagyon pozitív visszacsatolást jelent a felhasználónak, hogy látja, hogy amikor elküldte egy adott pozícióra, akkor ez ténylegesen elindult, és ténylegesen talán meg is érkezett arra a pozícióra. Illetve még a helyén van az antenna, tök jól ellenőrizhető rajta, úgyhogy... 360 fokos antenna az egy Wilbert nevű angol cégnek a forgatóját használtuk föl. Ez igazából mikrohullámú tányérok, illetve kameráknak a mozgatására fejlesztett forgató, de megfelelő kutatás alapján állítottunk, hogy tökéletesen meg fogja bírni ezt a méretű tányért is, és az eddigi tesztek és tapasztalatok alapján ez így is van. És akkor néhány szó a szoftverről. Ugye vékony kliens szoftver, tehát böngészős felületre volt a megrendelői igény, mindenképpen egy responsív felület, és akkor ugye elkészültek a megfelelő kameraképek hozzá, ezek a kameraképek ugye megfigyelhetőek a szoftverből folyamatosan monitorozhatóak, az adott antenna vezérlésekor is mutatja őket, illetve ugye ez egy ilyen áttekintő nézet, ahova a felhasználó be tudja tenni akár a fix kamerákat is, amik ugye fényképekkel szerepelnek, ez a kis ikonokból látszik, hogy melyik videó, meg melyik fénykép. Rengeteg adminisztratív adat kerül ugye tárolásra, különböző telephelyek lehetnek létrehozhatóak, amennyiben a későbbiekben további fejlesztések során esetleg bárhol másutt is megvalósulna úgymond ilyen monitoring állomásnak a kiépítése. Ezt a rendszer előre felkészítve tudja kezelni. Ugye látszik, hogy jelenleg 8 darab antenna található meg a rendszerben, az ezzel kapcsolatos adatok, a tartományok mettől meddig képesek forogni, milyen LMB fejekkel vannak szerelve, egyéb ezek mind tárolhatóak a rendszerben. Tárolható az elérhető műholdaknak a listája, vagy akár nem elérhető ideiglenes újonnan bejövő műholdaknak is az adatai. Jelenleg ugye közel 80 műhold van a rendszerben rögzítve. Tárolhatók a hozzátartozó transzponderek, amire ugye most már azért volt szükség, mert megvalósult az UTS-sel való integrációnk, most már oda-vissza irányban, így nem csak ők tudnak minket megkérni, hogy legyünk szívesek odaforgatni valahova egy antennát, hanem mi is tudunk azzal kapcsolatosan az UTS felé adatokat küldeni, kérést küldeni, hogy egy adott transzpondernek a jeleit vizsgálja meg nekünk, amivel kiépítésre került egy hangolási funkció magukhoz az antennákhoz. Ez a vezérlőfelülete, ahonnan a felhasználó megfelelően letárolt pozíciókra tudja forgatni az antennát, és ez pedig a hangoló felület, ahol azt kérheti, hogy egy darab adott műholdnak a megfelelő transzponderein végezzen az UTS úgymond egy jelszintvizsgálatot, egy minőségvizsgálatot, és az ebből kapott értékek alapján az antennaforgatórendszer magától bizonyos mozgással megpróbálja megkeresni, hogy mi az a pozíció, ahol a legjobbak a vételi adatok.
ebből egy tengelyes antenna esetén egy aránylag egyszerű grafikont, két tengelyes antenna esetén már egy kicsit macerásabb grafikont varázsol a rendszer. Ezt már csak így a teljes perverzió kedvéért raktam bele, hogy ki az, aki mit lát belőle, de aztán rájöttem, hogy ez nem tudom, hogy elindul-e, ez elindul. Hogy ugye az eleváció és az azimut tengely mentén miként alakul az a két parabola, ahogy a lételi minőségek alakulnak hangoláskor. Hát egy kicsi a technikai részekről, nekünk csak egy 2 magas szerver jutott be bőséggel elég, és ki is szolgálja az igényeinket. Már magukkal a videóknak a konvertálásával, amit mi csak a kameraképekkel végzünk, meg tud izzadni, ez is kellőképpen. Nagyjából open source szoftverekkel épül fel a rendszer, tehát saját fejlesztés az a része, ami... Hát én ennyit szerettem volna elmondani. Köszönöm szépen a figyelmet. Ugye, Minigaléria TV és Antenna Kft-től a vízi értékesítésével, illetve üzemeltetésével foglalkozunk. A vízi az egy német gyártó, és itt most a Kameleont szeretnénk kiemelni, ugye, hogy része az imént említett bemutatott rendszernek. És a Kameleonon belül is a descrambling funkció, ami a CI modulokkal és a kódkártyákkal, már ugye ezek kellenek a rendszerhez, dolgozik jól együtt. Gyakorlatilag ez az a lényeg, hogy jól dolgozik együtt, és ugye a következő diák alatt azt fogom bemutatni, hogy miért dolgozik jól együtt. Ugye itt egyből hoztam egy jól ismert logót a szakmából, ezt bizonyára mindannyian ismerjük, a DVB. Itt rengeteg szabvány tartozik ide. Ki szeretném emelni a DVB CI-t, Common Interface, akkor a DVB CA-t, ugye a Conditional Access Module területén vagy lévén hallottuk már, és a titkosítási formák szabványosítását is ők fektették le. 93-ban alakultak, a DVB-S volt az első szabvány. A vízi, mint olyan, annak idején, amikor a DVB alakult, még csak tagja volt lehet mondani így, hogy szövetségnek, azonban az A2B svéd gyártó az nem csak tagja volt ennek a DVB-nek, hanem úgymond alkotója is. Tehát itt arról van szó, hogy annak idején a vízi megvásárolta az A2B-t, és abból lett a Kameleon. Gyakorlatilag akkor volt egy korábbi eszköz, ami már helyesen és szorosan lett úgymond együtt dolgozva a DVB-vel, tehát a DVB szabványaival, mert ugye elengedhetetlen az, hogy ha létrehozunk egy olyan eszközt, amit professzionálisnak tartunk, akkor az minden más szakmában kompatibilisnek kell, hogy legyen. Tehát, hogyha egy CI modul a DVB szabványainak pontos megfelelőségét tartalmazza, akkor az eszköz kezelő felülete is meg kell, hogy ezt tegye. Kameleonról pár szót. Hát 2010-ben került piacra az 1.0-ás szoftverrel, tehát egy teljesen előről felépített szoftverrel, meg eszközzel találkoztunk akkor. Ez az eszköz már ugye az elődjétől, az ESX200, A2B ESX200-tól megkapta azokat a fontos szabványkövetéseket, meg kialakított helyes működésű tulajdonságokat, viszont attól függetlenül ugye továbbfejlesztették, ma már a 3.2.6-os szoftvernél tart ez a szoftver. Ugye itt a közös hardware platform és a hosszú élettartamú fejállomás alatt gyakorlatilag egy jövőképességet szeretnék bemutatni. Ide majd hoztam példát. Az eszközt ugye folyamatosan fejlesztik, tehát az SLA-ja, illetve a rendelkezésre állása úgymond szoftveresen, az szorosan
együtt jár a DVB-nek a változásaival. Itt most nevezetesen ugye a DVB-S megjelent, és utána azt mondjuk, hogy DVB-S2, és ugye ma tudjuk, hogy nem is ott tart ez a dolog, a DVB-S területen sem. Tehát megy tovább folyamatosan, és bővül. Itt az eszköz, ahogy a képen látjuk, hogy előről két bemeneti úgymond nyílása van. A streaming funkció az alsó és a felső a management. Ugye itt minden eszköz egyforma, ez nagyon fontos kihangsúlyozni, hogy ebbe a termékcsaládba a Kameleon az gyakorlatilag így néz ki, és nincsen olyan, hogy külön SAT vevő, vagy külön ASI vevő, vagy külön modulátor, hanem az összes modul egyforma, és mindent a szoftver valósít meg. Tehát a szoftver által tudjuk azt, hogy mire használjuk az eszközt gyakorlatilag. Ha azt mondjuk, hogy szeretnénk a modulátor részét PAL kimenetre, tehát VSB PAL kimenetre használni, és a két SAT, vagy DVB-T, vagy DVB-C inputjával, ugye multitunerek helyezkednek el az eszközben, C modulokkal, két C nyílás van a hátulján, kibontjuk az adott csatornákat az adott transponderről, akkor mondjuk PAL-ba ki tudjuk adni. De például ki tudjuk adni QAM-be is, és ez csak egy szoftveres változtatást igényel, ami azt jelenti, hogy például nem SAT-ról fogunk a jövőben 3-5 év múlva dolgozni, hanem IP-ről, és QAM-be fogunk a modulációval megjelenni ugyanazzal az eszközzel, ugyanazzal a beépített sasszéval. Hoztam pár képet, így néz ki a fejállomáson ez az eszköz, előről, hátulról. Hát ezzel már tényleg a digitális világban mindent, ennyi Kameleonnal meg lehet oldani. Ugye miért a Kameleon? Itt ez nagyon fontos, hogy azért a Kameleon, és nagyon egyszerűen foglalnám össze, mert stabilan jól működik. Azt mondom, hogy az 1.0-ás szoftvernél még 400 megabitet tudott forgalmazni, ez a 3.0-ás szoftvertől hát ugye 3-szorosára változott, ami egy óriási ugrás. Itt természetesen a mérföldköveket betartottuk, vagy a gyártó pontosabban betartotta, és ez egy nagyon kimért lassú fejlődés volt, viszont ma már ott tartunk, hogy 850 megabitet tudunk input oldalon forgalmazni akár. Ugye multicasztokat, unicasztokat képes kiadni, ami a rendszerben nagyon fontos, itt az unicastot emelném ki. ASI-ban vesszük át a jeleket, 200 megabit a maximum payloadunk. És akkor ugye a descrumbing funkció, amiről gyakorlatilag végig a legfontosabb megemlíteném azt, hogy tehát a DVB-vel szoros termékkövetése van, ami azt jelenti, hogy folyamatosan frissül. Hoztam pár paramétert, itt a CI kezelésről van szó kizárólag. Az eszköz együtt dolgozik egyszerű, egycsatornás kemekkel, valamint professzionál kemekkel is. 16 szervizes CI modullal, ugye, hogy a két 16 szervizes CI modult helyezünk el, akkor 32 csatornával is dolgozik az eszköz zökkenőmentesen, stabilan. Ami ugye mai világban tudjuk, hogy professzionális fejállomási eszközről beszélünk, és az árérték arány az nagyon el tudja vinni úgymond a térülési irányt. A platformokat sorakoztattuk fel, érdemes ugye arra hangsúlyt fektetni, hogy a DTH platformok azok mind kódoltak. Valamilyen fajta kódolással titkosítják a csatornáikat. Itt nem is ez a lényegesebb dolog a számunkra, hanem az, hogy ezek a kódkártyákba, vagy kemek, tehát a CI modulok, vagy CA modulok, pontosabban együtt dolgoznak ezzel az eszközzel stabilan. Tehát gyakorlatilag akármilyen DTH platformot választunk, az
nagy valószínűséggel együtt fog dolgozni a Kameleonnal, mert ugye a DVB szabvány hűség az megvan úgy, mint a CA modulok gyártásában is. Hoztam pár képet, Professional Cam, ez a Telekom részéről, illetve a Digi részéről ez a másik Professional Cam, de Consumer Cam-ekkel is együtt dolgozik tökéletesen, tehát azzal sincsen gond, csak ugye ott a fajlagosság, amit említettem, ott egy más irányba viszi el a költségeket. Hát és végezetül még annyit szeretnék a vízi helyi képviseletek, ahol a vízi valamiért oda kötődik, és érdekeltsége van azokban az országokban. Ugye Közép-Európában több helyen, Spanyolország, Olaszország, Bulgária, ugye a főhadiszállásuk az Niefenben van, Németországban, Stuttgarttól nem messze, és ugye Kanadában is van egy rész, meg Hongkongban is, meg hát itt Dubajban. Hát ilyen a főhadiszállás, az eszközök itt kerülnek összeszerelésre, így gyártják őket, itt történik a fejlesztés, és ez a hát végül is ez a tradíció, igen, lehet. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Köszönjük mi is. Hát ugye, ahogy mondtam, az eredményeket, ugye egyrészt vannak a felügyeleti vizsgálatok, amit az LMH házon belül kezel, illetve különböző eljárásokhoz hozzácsatol, de másrészt vannak a publikációs jellegű méréseink, amiknek a célja az, hogy tájékoztatást nyújtsunk a különböző mérési típusok kapcsán a felhasználók számára. Tehát amit most látunk, az már egy meglévő szolgáltatás volt, amit, ahogy mondtam, régebben még kézi műszerekkel végeztünk el. Itt például, hogyha amit most látunk, az a teljes pályás felméréshez kapcsolódó publikációs adatállomány, adatközlés. Itt igazából, hogyha rákattintunk az adott műholdra, akkor két nagy főcsoportot lehet látni. Az adott műholdon elérhető, ugye, ahogy mondtam, kódolatlan műholdas műsorokat. Egyrészt vannak a fontosabb vételi paraméterek, mint például a frekvencia, polarizáció, szabványmodulációs mód, illetve az adott transponderhez az adott transponderen beazonosított kódolatlan műsorok, illetve hozzá kapcsolódóan a fontosabb, relevánsabb audio, videó, illetve teletext vagy felirat információk láthatóak. Mindegyik információhoz, vagy magát a transport streamen belül a műsorokhoz ugye a különböző azonosítók is megjelenítésre kerülnek. Ez egyrészt a felhasználónak ad könnyebb tájékoztatást, a műsornak a pontos beazonosítása véget. Emellett az adott transponderhez kapcsolódóan lehet látni a műholdnak a lábnyomát, amit hogyha rákattintunk, akkor az itt megjelenik a LMH publikációs weboldalán. Ezek a képek a szolgáltató weboldaliról származnak, tulajdonképpen ezeket használjuk itt is egy általános tájékoztatás céljából. Tulajdonképpen ezek a szegmensek képzik most jelenleg a publikációs adatközlést. És ugye a cél az, ahogy mondtam, a Magyarország területén ellátottságot biztosító műholdak, ami megközelítőleg egy 70-80 műholdat jelent, ezeknek a folyamatos szkennelése, a változások detektálása, illetve azok kvázi azonnali publikációja a kódolatlan műsorok esetében. Tehát szeretnénk azt, hogy ez a weboldal hosszú távon is elmondható legyen a weboldalról, hogy aktuális információkat tartalmaz hosszú távon. Ehhez kapcsolódóan viszont elengedhetetlen volt az, hogy a méréseket például ehhez a mérési típushoz kapcsolódóan ütemezni lehessen, az antennákat a mérőrendszer vezérelni tudja,
miután lefutottak a mérések, következő pozícióba az antennákat át tudjuk állítani, és ezt mind operátori beavatkozás nélkül. Műszaki anyag szempontjából hát lehet látni az előző diákon is, hogy nagyon sok mérési igényt fogalmaztunk meg. Tehát a célunk az volt, hogy első körben információt kapjunk az adatátvitelről, következő lépésben magáról az adattartalomról, az adattartalomnak a rendelkezésre állásáról, illetve az elérhető tartalmaknak a kvázi minőségéről. Szerintem ebben lefettünk mindent, amit lehet az adott témakörbe. Illetve ugye a következő nagyon fontos részegység az interfészek kialakítása volt. Ezen a beállítások, kábelbeállítások lapon például lehet látni az antennaforgatóhoz kapcsolódóan a különböző beállításokat. Tulajdonképpen itt lehet létrehozni az egyes UTS mérőrendszerekhez a különböző antennákat be lehet állítani. Ennek kapcsán ugye a mérések megadott egységen, megadott antennán történnek. Értelemszerűen, ahol fix antennák vannak, ott ugye a mozgatás nem lehetséges, illetve vannak, hogyha lejjebb megyünk, ugye ott lehet látni a keleti-nyugati control monitoring antennákat, amik tulajdonképpen a forgatómotoros antennáinkat jelentik. Tulajdonképpen ezen a felületen lehet tetszőlegesen beállítani, konfigurálni az elérhető antennák függvényében a méréseket. Ugye, hogyha vannak antennák, ahogy mondtam, nagyon fontos szempont volt, hogy a méréseket ütemezni lehessen. A mérések megkezdése minden esetben egy mérési profilnak a kialakításával történik. Ez azért is jó, mert a későbbiekben az összes mérés egyrészt visszahívható, ugye, ahogy mondtam, a mérések kvázi folyamatosan mennek, tehát onnantól kezdve, ha elkészülünk például egy teljes pályás felméréssel, akkor ugye a lehető leghamarabb újra kell kezdeni, hogy a publikációs adatokat kvázi frissen tudjuk tartani. Innentől kezdve nem kell újra létrehozni a mérést, bajlódni a beállításokkal, egyszerűen csak fogom, és mondjuk itt a profiloknál, hogyha megnézzük, már itt létezik egy olyan, hogy például blind scan, ez a 2.0, és itt, ha lenyitjuk, itt már lehet látni a különböző pozíciókhoz kapcsolódóan az egyes méréseket. Ugye, ahogy mondtam, mérések, be lehet állítani, a rendszer támogat fix transponderen történő mérést, transponder listán történő méréseket, illetve, ami talán nagy büszkeséggel mondható el, saját fejlesztéssel egy sávpásztázási funkciót is kialakítottunk. Ennek a lényege az, hogy meghatározott frekvencia sávban felderíti a mérőegység az beazonosított transpondereket, illetve azon szintén el lehet végezni a különböző vizsgálati típusokat, amit az operátor szeretne. Itt gondolok például a transport stream mérésekre, a különböző rádiófrekvenciás mérésekre, az ITU szerinti képminőségvizsgálatra, illetve még tud konstellációs vizsgálatokat is indítani, amennyiben ez igényként felmerül. Tulajdonképpen ebből áll össze a mérési profil, ugye ahogy mondtam, itt mindent be lehet állítani tetszőleges módon. Hogyha elkészült a mérési profil, akkor ugye jön az, amikor is az operátor, hogy elmehessen akár egy jó hideg sört meginni, elkezdi felkonfigurálni a méréseket, és ezt pedig az ütemezőben teheti meg. Alapesetben az ütemező ugye így néz ki, nem látunk semmi információt, de például, hogyha azt mondanám, hogy a heti feladatunk a teljes pályás felméréshez mondjuk 3 pozícióban a vizsgálatok elvégzése, akkor a VS profilba visszajönünk, és akkor konfiguráljunk be mondjuk 3 tetszőleges pozícióba akkor vizsgálatot. Ugye most akkor a
ugye most történik meg az első profil. Nagyon fontos hozzátenni, hogy a profilok ütemezésénél két szempontot vettünk alapul. Egyrészt, hogy a mérések minden esetben le kell futnia. Ebben az esetben a egymáshoz képesti ütemezéseket a rendszer figyelembe veszi, tehát addig nem indul el a következő mérés, míg az adott mérés le nem záródott. Így kvázi tervmentesítjük a felhasználót afelől, hogy megjósolja, hogy meddig tarthat egy mérés. És ilyen esetben a forgatós antennák kapcsán be lehet ütemezni akár 4-5-10 pozícióban a méréseket, mert nem veszélyezteti az ütemezés ezeket, hogy teljes körülön le tudjanak futni. Jó, és akkor igazából itt lehet látni az előre felprogramozott ütemezőket. Természetesen, hogyha az ütemezéshez elérünk, a mérés elindul, itt akkor az állapotok is megváltoznak, ami kapcsán van egy ilyen segédszín palettánk. Itt lehet nyomon követni a színek alapján, hogy éppen mi történik a méréssel, milyen státuszban van. Emellett természetesen van egy státuszlapunk is, ahol nyomon lehet követni az éppen futó méréseknek a státuszait. Igen, tulajdonképpen itt lehet látni. És az látszik, hogy két csatornán történik mérés, ugye itt ezen a ezt nem is tudom, melyik, ez a UPC antennán és a keleti forgatható antennán. Igen, most itt lehet látni, hogy például van egy blind scan mérésünk a keleti monitoring antennán. Ugye a profilnév azért az árulkodó, hogyha jól van nevesítve, ugye lehet látni, hogy kelet 9 fokon fut egy mérés, blind scan mérés, ez tulajdonképpen a teljes pályás felméréshez kapcsolódó egyik mérési feladatunk, illetve, ahogy az ime is mondta, éppen a fix antennán is futnak, ezek pedig a DTA magyar vonatkozású mérésekhez kapcsolódó mérési feladataink. Ugye itt a két mérés például a konfigurációban abban különbözik el, hogy ugye itt nagyságrendekkel, hát itt egyértelműen be van véve a mérés folyamatban a Kameleon, ami nagy szolgálatunkra van, hiszen az eddigi tesztek is azt sugallják, hogy nagyon magabiztosan bontja a csatornákat, nincsen probléma a csatornanyitásokkal, illetve lehetőséget biztosít arra, hogy az MPEG keretben elérhető videóinformációkat is kibontjuk, illetve rögzítsük a Transport Stream eredményeink közé. Hát, tulajdonképpen ebből épülne fel a mérésnek a indítása, feladása, illetve a mérésnek a nyomon követése. És hát talán a legfontosabb rész, ahol a mérési eredmények realizálódnak, az pedig a mérési eredmények tábla. Itt a táblázat talán a legfontosabb paramétereket tartalmazzák. Melyik csatornán történtek a mérések, milyen mérőfejjel, melyik pozícióban, milyen profillal, a felhasznált antenna, a kezdő és záró végidőpontok. Ugye a tervezés során nagyon figyeltünk arra, hogy egyrészt az adatokat manuálisan is lehessen valamelyest értékelni, ezért úgy láttuk a lehető legjobbnak, hogyha a különböző mérési típusokat különböző eredménytáblákban rögzítjük le. Ettől függetlenül nagyon fontos megjegyezni, hogy az eredménytáblák tulajdonképpen biztosítják az egymás közötti átjárást, mert a különböző azonosítókkal lehetőség van tetszőlegesen a mérési feladatok függvényében összeállítani az esetleges mérési jegyzőkönyveket, kimutatásokat. Itt láthatóak a különböző mérési típusaink. Ugye, ahogy mondtam, vannak a rádiófrekvenciás mérések, amik szigorúan a minőségi célértékekhez tartozó paramétereket jelentik. Emellett számomra egy nagy büszkeség és talán egy egyedi fejlesztés is, ez pedig a Transport Stream adatoknak az elemzése, ami talán azért egyedi a piacon, mert én legalábbis még nem találkoztam olyan rendszerrel, ami képes egy meghatározott struktúrában letárolni a transport streameket, sőt, figyelembe venni azt, hogyha egy csatorna ugye kódolt, és azt ki kell bontani, és azt követően még oda elérhető információkat is hozzáilleszti a meglévő transport stream adatokhoz.
Ez nagy segítséget nyújt a statisztikai mérések esetében, hiszen rengeteg információt tudunk nagyon könnyedén feldolgozni, különböző szűrésekkel, amik szűrők már szerepelnek is akár a mérőrendszerbe, mert ahogy mondtam, a mérőrendszer nem csak mér és eredményeket letárol, hanem feldolgoz, kiértékel, és tulajdonképpen a releváns adattartalmat adja át az operátornak. Emellett vannak bizonyos paraméterek, amik manuálisan kerülnek be a mérési eredmények közé. Ehhez kapcsolódóan ezek az eredmények tulajdonképpen mondjuk egy transponder esetében a transponder típusának a megnevezése, a transponderhez tartozó lábnyom megnevezése, amit információt például az antennaforgató rendszerből kapunk meg, illetve a műhold nevet, ami szintén az antennaforgató rendszerből érkezik. Ez azért nagy segítség, mert például a teljes pályás felmérés során, amikor lefuttattunk egy blind scan vizsgálatot, akkor ugye egyrészt rendelkezésre áll egy mérési adathalmaz, ezeket az operátor ugye véleményezi, megteszi a szükséges kiegészítéseket ezeknek a paramétereknek az ismeretében, és egy következő mérés során már lehetőséget kapunk arra, hogy ne kelljen az egész adathalmazzal, az egész mérési halmazzal foglalkoznunk, hanem kizárólag a változásokat figyeljük. És ennek kapcsán a mérőrendszerbe integrálásra került egy változás követő és kiértékelő modul is, ami tulajdonképpen ezeket az információkat igyekszik átadni a felhasználó számára. És ráadásul azt is hozzá kell tennem, hogy ezek az információk nem csak erre a 3 adathalmazra, vagy 3 paraméterre irányul, mint úgy, ahogy mondtam, a transponder típus, a hozzátartozó lábnyom, műholdnév, hanem figyelembe veszi a rádiófrekvenciás paraméterekben bekövetkezett változásokat, illetve a transport streamen belül a műsorra vonatkozó változásokat. Emellett a rendszer próbálja vizuálisan is nagyon jól szemléltetni ezeket az állapotváltoztatásokat, amit egyrészt itt a mérésvégző személy könnyedén át tud úgymond görgetni egy ilyen nagy táblázat kiértékelése során. Igen, látszik, hogy ez a csúszka, ez ott ilyen pici a csúszka, és itt nagyon sok adat van, hogy nap esti utazatokat. Itt nagyon sok oszlop van egy ilyen táblázatban. Igen, szóval általában néha a kiértékelés megnehezíti azt, hogy az adatok rendkívül nagy adathalmazzal dolgozunk, de a gyakorlati útmutató azt mutatja, hogy ez működik, mert már nem egyszer volt szerencsém hozzá. Ettől függetlenül a lényeg az, hogy ha megtörtént ez a kiértékelés, az operátor megkapta a kiértékelt állományokat, vagy változás, a bekövetkezett változásokat, ezeket akceptálhatja, és onnantól kezdve tulajdonképpen ezek úgynevezett referencia adatbázisok, amiket karban tart az operátor, és egy következő mérés során már ezeket a változásokat is figyelembe veszi a mérőrendszer, és onnantól kezdve tulajdonképpen up-to-date információval fogja ellátni az operátort. Azt gondolom, hogy ez hosszú távon egy rendkívül hasznos funkció, nagyon sokat dolgoztunk rajta, igazából ennek is most van már a lezárása. Én azt gondolom, nagyon jó irányba haladunk ezzel, és talán büszkén elmondható, hogy ez is egy teljesen egyedi fejlesztés volt, ami eddig nem nagyon volt sehol a boltok polcain. Jó, köszönjük a bemutatót, és arra hívnám fel a figyelmet, Imre mutass egy ilyen linket, hogy aki érdekel NMHH oldalon, hogy időnként megnézné ezeket az adatokat. Egy olyat, amit a felhasználó lát, mert így főleg igen, NMHH oldal, hol találjuk ezt meg, végig tudsz vezetni, vagy oda találsz, még nem egy egyszerű oda találni az NMHH publikációs felületére. GDPR, stb. El kell fogadni manapság minden nyilatkozatot. Igen. Tehát nmhh.hu, televízió. És akkor itt a legalján van egy ilyen műholdas televízió. Igen, csodálatos. Indítjuk.
műholdas vétel. Igen, egy a kívánt műhold rákattintva itt be is jön ez, amit a Péter az előbb is Tehát ez mondta. mind a nyílt területen Ugye van. ez még csak egy töredéke az eddigi mérésének, hogy ezek most kezdődtek el igazából feltöltődni, tehát itt egy elég nagy adatbázis szeretnénk majd megjeleníteni a jövőben. Hát várhatóan, ahogy a mondtad, mérőrendszer dolgozik. egy olyan 80 műholdnak az adata körülbelül a mérőrendszerek dolgozik, és folyamatosan Igen. igyekszünk ezt a publikációs weboldat karbantartani. Igen, hát ugye mi a különbség ahhoz képest, amit így a neten találni a műholdakról, meg minden, hát ott vannak ilyen adattáblák, hogy ezen most ilyen program van, olyan program van, stb. Ezek mért adatok, és ott vannak az időpontok, hogy mikor volt ez a felállás, tehát mikor volt ez a mérés, és hát vannak róla paraméterek is, és hát egy döntésnél esetleg, hogy milyen műholdra, milyen szolgáltatóhoz, stb. Hova fogok szerződni, hogyha van lehetőségem, akkor ez esetleg egy útmutató lehet. Ugye a későbbiekben arra számítunk, hogy képminőség, egyes képminőség nem csak kép, tehát egyes programok minőségi mutatói felhasználó számára összehasonlíthatóvá teszik. Csak az érdekli, hogy én akarom nézni a National Geographic-et, akkor a Digihez fizessek elő. Így van, így van. Tehát mennyi a kú, mennyi a megnézi, hogy a sportcsatornák mire vannak osztályozva a Diginél, mire vannak osztályozva itt, amott is van lehetősége, hogy ezt ebben döntést hozzon. A layman ezért. Így van. Sávszélességeket is megnézheti igazából, a widefülű az is fontos, tehát hogy hány megabittel jön az a HD, mert láttunk már 2 megabites HD-t is, úgyhogy azon focit ne nézzünk, teniszt meg pláne nem, mert nem fogjuk látni a labdát. Mind benne van a mért adatok. Igen. Jó, úgyhogy mérési adatok szolgálnak alapul annak a publikációnak, amit az NMHH, mint ugye mérésügyi hatóság végül is publikál, és ezekre büszkék lehetünk. Mi magunk fejlesztők büszkék vagyunk, és büszkék vagyunk a kollégákkal való együttműködésre is. Valamint rátok köszönjük a figyelmet, akik itt helyben megjelentek, és illetve akik a jövőben megnézik a YouTube-on ezt a mai előadást. Köszönöm szépen!